Menjenek arra. Okej, Ja, här. här stunden är lite man. Ja, här vet. Smeret. Här står det rysen. Jó. Oj, svenska, te vagy modell. Akkor hogy csináljuk? Én veszélyesen, hol az ecet? Ott van kívül a tűzoltó. Itt már dusmánok közt vagy. Ahogy a kicsába, most mit cseréltünk? Elértünk. Gyula maradt nálunk egy. Nem vagy zavarodva, bazd meg. Most De itt nálunk geci lesz, meg kis törpök vannak ott. így, hogy mondod így már. Ennyi a faszomba. Halál, oké. Kulacsol? A Hújjámat ott. Benne az árokba feküdtek. Egy perc megszáll végig. Ott az ecetes kép. Aprissad magadat. Igen, nem zavar. Mondom, hogy érsz. Gyászegye meg Mitikát, azt mondta, hogy fertőtlen. Éreztem, hogy mászik a régi fele. Na, 26 álláspontunk, itt középen.